Jó estét! Működik, csak akkor lehet, hogy csendben működik. És most megjött volna a hangom, tehát nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki itt van személyesen az Európa pontban. Nagy örömmel látom az ifjú generáció tagjait itt az első sorban, és köszöntök mindenkit, akik online hallgatnak minket. Még egy pici hangot, hogyha kérhetek a kollégáktól, mert szerintem ez az. Így már sokkal jobb. Szóval, egy nagyon érdekes és izgalmas esemény lesz a mai. Nem mintha máskor nem izgalmas és érdekes eseményeket szoktunk volna prezentálni itt a közönségnek, illetve online a közönségnek az Európa pontban, de ez számomra egy kifejezetten izgalmas és nekem az én szívemnek nagyon közel álló téma, ez pedig a zene és az ősi múltunk lenyomatai a kortárs művészetben, hogy egészen pontosan nevezzem meg az eseményt. Utazás, a kezdetekhez zenei projektről lesz szó. Ennek a kutatója, Ljubomir Nikolić lesz a fő vendégünk ma, aki egy Európai uniós projekt keretében kutatja ezt a témát, mármint azt, hogy az emberi kultúrában hogyan alakult ki a zene, mivel zenéltünk, hogyan zenéltünk, illetve ilyen izgalmas dolgokat fog körbejárni az előadásában, mint archeoakusztika, és ennek tudománya, az őskori zene kutatásmódszertana, ősi hangok rekonstrukciója és rögzítésének menete. Tehát egyáltalán az a dolog, hogy hogyan lehet a zenét, mint egy ősi és archeológikus dolgot kutatni, ez már önmagában nagyon érdekes, hiszen egy nagyon pillanatnyi, elillanó dologról van szó, hát az ősember zenei megnyilvánulásait nem is tudom, hogy milyen módon lehet rekonstruálni, de ő nyilván tudja, és erről fog majd nekünk beszélni egy kicsit. És hogy egyáltalán itt az Európa pontban mi keresni valója van ennek a témának, hát szerintem nincsen emberibb és ősibb művészeti ág, mint a zene. Tehát biztos vagyok benne, hogy az emberiséggel egyidős és talán a legősibb művészeti ágról beszélünk, majd nyilván erről a szakembereket is meg fogom kérdezni, hogy ezt jól gondolom-e. De ugye azt szokták mondani a zenéről, hogy egy metafizikai nyelv, mert hogy mindenki érti, teljesen függetlenül attól, hogy milyen kultúrából, társadalomból származik valaki. Ha egy, nem tudom, New York-i felhőkarcolóban élő embernek is megmutatunk egy zenét, meg az Amazonas mélyén érintetlenül élő ősembernek is mutatunk egy zenét, ami mondjuk vidám vagy szomorú, mindenkiben pontosan ugyanazokat az érzéseket fogja kiváltani, annélkül, hogy ismerni annak a zenének a gyökereit. Tehát valahol valami olyan ősi dolgot mozgat meg bennünk, egy olyan jelentése van, ami mindenki számára, minden ember számára ugyanazt jelenti, tehát egyetemes dologról van szó. Tehát ennél jobban nem demonstrálja azt, hogy egyek vagyunk, és ugyanarról a tűről származunk, és hát itt az Európa pontban pedig nagyon fontosnak tartjuk ezt az egységet kihangsúlyozni, és nyilván az európai kultúra is szerves részét is képezi a zene, hiszen a legnagyobb klasszikus zeneszerzők mind innen az ős kontinensről származnak, úgyhogy nagyon gyakran foglalkozunk ezekkel a témákkal is, és így lesz ez ma is. De hát akkor térjünk a lényegre, hogy mégis mit fogunk hallani tehát akkor a mai előadónktól. Tehát mondom még egyszer, ilyen izgalmas témákat fogunk körbejárni, mint az archeoakusztika tudománya és őskori zenei kutatás módszertan. És egy pár szót hadd mondjak el Ljubomir Nikolićról. Többszörösen díjazott és nemzetközileg is elismert zeneszerzőről van szó. Darabjait már több mint 300-szor adták elő a világ sok országában. Többek között egyébként a New York-i Carnegie Hallban is adták elő darabját, ami azért nem kis dolog. Külön kiemelném a Rivers of Europe projektet, melynek keretében 8 európai városban adták elő műveit, de különleges hozzáállását és különös hozzáállását a zenéhez jól illusztrálja az, hogy egy olyan történelmi koncertet is összerakott, melyben egyszerre 30 hárfa szólalt meg. Hát az nem éppen az a fajta műfaj, amivel úgy nagyon szólózni szoktak.
történelmi érdeklődése ellenére, vagy éppen pont ezért, majd lehet, hogy erről is kérdezem őt, az elektronikus zenéhez is nagyon vonzódik. Egyébként itt is láthatók majd az asztalán különböző kütyük, tehát ebből is látszik, hogy az elektronikus hangzás világa is közel áll hozzá. Egyébként most tudtam meg tőle, hogy különböző videójátékoknak a sound designjával is foglalkozik, és azt is olyanokat is készít, illetve zenéket is ír videójátékokhoz. Tehát egy tényleg nagyon-nagyon sokoldalú zeneszerzőről van szó, az egyik legizgalmasabb kortárs zeneszerzőről, úgyhogy nagy szeretettel köszöntjük itt az Európa.pont színpadán Ljubomir Nikolićot. Ljubomir, please join us. Ja, és ezt elfelejtettem mondani, majd az előadás után pedig jó néhány ilyen hangszert ki is lehet próbálni. It's all yours.
Köszönöm szépen. És a következő percekben egy rövid előadást hallgathatunk meg Ljubomir Nikolićtól a hang archeológiájáról, illetve a modern művészetek és az ősi hangzások, hangok viszonyáról. Thank you. So hello everyone, thanks for coming. I'm Ljubomir Nikolić, I'm composer, researcher and sound artist. So nice to be here in Budapest and share with you my way, what I did until now. So yeah, I will talk a bit, the topic is the archaeology of the sound and primordial sound in contemporary art. It is from the side of contemporary composer, so I'm trying to mix archaeology, music archaeology and contemporary sound on let's say specific way. So yeah, thank you Miklos for the help. You can, because you will translate it, now you can translate. Jó estét kívánok, Ljubomir Nikolić vagyok, zeneszerző, zenész, és a következő percekben elsősorban egy zeneszerzői szempontból fogom áttekinteni az ősi hangok és a kortárs művészet viszonyát. So you will hear tonight, first part was mini concert, as you heard. Second part will be, I will present a short PowerPoint presentation, which is going now. So, and third part will be a workshop with instruments. If you are willing to join me, I can share my knowledge with you, and you can try some of this. So, yeah. Tehát hallhattak egy mini koncertet, ezt követi most egy rövid prezentáció, és végül pedig bemutatom a hangszereket egy rövid workshop keretében. Thank you. As I said, that will be the archaeology of the sound as a topic tonight. So it's about how I observe and treat the sound from prehistory, how it influenced me as a composer. So was it helpful, and will it be helpful for my artistic work as a classical trained composer? Arról fogok beszélni, hogy hogyan, milyen módon próbáltam én, mint egy klasszikus műveltséggel rendelkező zeneszerző kapcsolódni ehhez az ősi világhoz, a régészethez.
And I will try, and I'm trying in my work to mix these prehistoric instruments, primordial instruments, with the electronic music, which is, let's say, opposite. But I try to find a way to how they can be together, how they can fit each other. És munkáiban megpróbálom az ősi hangszereket valamilyen módon kapcsolatba hozni az elektronikus zenével, ami elsőre furcsának tűnhet, de erről fog beszélni a következő percekben. So welcome to my creative world. My field of interest is cultural heritage. Also, I'm doing when I'm composing, I'm using traditional, also folk influences, and try to treat them in a specific way. So also, I'm using some natural phenomena. As you can see, here is from the opposite side is electroacoustic music, sound art. This is also, I will show you my work as I consider like video art, and also I'm engaged in music theater and a bit in interactive art, and everything together is I try to put in Creative Europe projects because the Creative Europe projects offers a lot of opportunities for artists. Vendégünk felvillantotta, hogy milyen területek meccéspontjában helyezkedik el a munkássága. A kulturális örökség, a hagyományok és a népzenei, illetve népi hagyományok, a természeti jelenségek, az elektroakusztikus zene, sound art, vagy hangművészet és videóművészet, továbbá a zenés színház és az interaktív művészet között helyezkedik el ez a művészet, melyeket igyekszik Európai Uniós Kreatív Európa projektekben gyümölcsöztetni. So there are two ways. One way is about this theme, about when I'm thinking about as a researcher, what is my approach, how the sound is affecting on the human beings in previous time, how it will be affected now. We have a really explosion of the digital technology, so I'm really try to catch this to opposite sides. And as a composer, I try to structure the music and organize the sound. So it's about organizing sound. And as a composer, I explore and construct also. I will try and explore and construct new instruments with this. This is what I have till now, but I have some ideas how I can extend it. A munkáimban igyekszem egyrészt az emberi, a régészet kérdésfeltevéseit, megközelítését valamilyen módon összhangba hozni, illetve kapcsolatba hozni a zenével. Igyekszem akár új hangszereket is készíteni, és minél szélesebb skáláját bevonni a művészetbe. So about when we talk about prehistoric music and influences, it was insufficiently school knowledge, a big unknown for me. They considered the prehistoric music like primitive. So field work helps me to escape from my secure chair, composer chair. So I start to explore sound possibilities, and it's pushed me away. So now I'm trying to make some kind of scientific, artistic approach with this topic. Sajnos nagyon keveset tudunk a történelem előtti vagy őskori zenéről, ezért ami mindenképpen segít nekem, az a kutatás, a terepmunka, mely valamilyen módon kimozdít engem a kényelmes zenekar, illetve zeneszerzői székemből, és új tudást szerzek általa. So about archaeology and as an inspiration, and my method is
I can divide an experience and data, but first of all, it's by the Help Creative Euro project, Journey to the Beginnings, that I started in 2018. So Journey to the Beginnings project is a collaborative project involving prehistoric cultural heritage sites, museums, contemporary artists, and new tech to rediscover and promote cultural heritage. So there are 4 sites, basically: Iron Gates Museum, Romania, Vucedol, Croatia, Százalombata, Hungary, and Lepenski, Serbia. Az imént a Journey to the Beginnings, azaz Utazás a kezdetekhez elnevezésű 2018-ban kezdődött EU-s projektről beszélt Ljuba, ami az elsődleges kapcsolódása volt a régészethez, melyben részt vettek muzeológusok, régészek, IT szakemberek, programozók és művészek. És ebben a projektben 4 országból vettek részt: Magyarországból, a Százhalombattai Múzeumból, Horvátországból, Szerbiából és Romániából. Yeah, I just want to translate my exciting about this topic. Really, it is about first-hand experience with what we had we took part in days of experimental archaeology in Aspern an der Zaya in Austria. Also, we had a chance to excavate like a real archaeologist. So it's for me it was like really something that I react emotionally when you find some artifacts which are old, which are 3,000 years old. It was like really some special emotion and feeling. I didn't find any instruments, but anyway, it was like really something that if you digging deep in the soil, in the ground, it's really something. Vendégünk felidézte egy másik élményét, ami Ausztriában történt vele. Itt egy kísérleti régészeti feltáráson vettek részt, és azt ecsetelte, hogy milyen nagy hatást tett rá a talajból valami új megtalálása, valami új felfedezése, még akkor is, hogyha ezek nem hangszerek voltak ebben az esetben. Convinced that the museums are really gave us some special knowledge about how to collecting data, about the facts. So it's really we had the opportunity to see the museum's works inside. That was the really special treasure for me. És különösen nagy hatást tett rá a múzeumok működésének megismerése és a múzeumi adatgyűjtés, kicsit a színfalak mögötti megismerése. So the sound of the nature. This is about that. Before music archaeology, before that was something that is contemporary composer. Call it sound ecology, acoustic ecology. If there are some of composers, they know that the Raymond Marie Schaeffer one is the one of the leading composer, but there are a lot of composers which are working at the project World Soundscape project. Beside Raymond Marie Schaeffer, there were Barry Truax, there were one women composer, Hildegard Westerkamp, and the other. So they advocated promoting acoustic ecology in order to problematize the relationship between living beings and their environment, as you can see. So they noticed some imbalance that is created and which can cause undesirable consequences in the environment. So they really think about that. So maybe you can translate it. It's going to be much more. Continue. Vendégünk a hangökológiáról és a természet hangjaival kapcsolatos kutatásokról és megközelítésekről beszélt. Itt azt emelte ki, hogy Raymond Murray Schaeffer nyomán, hogy milyen kapcsolat áll fönt a
élőlények és a környezetük között, és ez a hangzó világban, a soundscape-ben hogyan csapódik le. So also about music archaeology is, let's say, quite a new discipline. But it is new discipline. Kasia Lund is one of the famous researcher, Scandinavian archaeologist. Also, there are many of others, like Moberg, like Till Rupert, and the others. So, music archaeology is about study the musical objects, their evidences, sound productions, pitch ranges, and influences in man's everyday life, as well as possible room acoustic. But I will talk from my point of view. This is just formula, so you can, maybe translate now. A következő megközelítésként a zenei archeológiát, zenei régészetet említi vendégünk. Kasia Lund nyomán a zenei archeológiát egy olyan megközelítésnek, tudománynak írja le, amely a zenei tárgyakkal, ezzel kapcsolatos ismeretekkel, hangképzéssel, hangskálákkal foglalkozni, és mindennek a mindennapi emberi életre kifejtett hatásával, illetve az akusztikával is. Yeah, there is archeoakustic too. It's approaching a relation between people and sound through history. So it's about approaching the monuments, let's say Stonehenge, and how the sound is, how sounds it reflects on this area. Illetve még megemlíti az archeoakusztikát is, amely hát az emberi és a természeti környezet és az ott létrejövő hangzásokkal foglalkozik. So now we are to the archaeology of the sounds. Sound archaeology is a term that has been used for some time in the field. So there are two archaeologists, which is the main, Karl Allen Moberg and Kasia Lund, which we mentioned. Also, sound within archaeological study is part of the context. So it is part of the environment, just as archaeology study the landscape surrounding sites. So sound archaeology study all the sound in a context. A hangarcheológia az nem egy különálló tudományág vagy megközelítés, hanem minden régészeti feltárásnak, minden régészeti kutatásnak része kell lennie. A hangzás vizsgálata, igen. Yeah, it's about primordial sounds, the lost instruments. The lost instruments, maybe you know which is the lost instruments. The lost instruments is the voice, the first instruments. We don't know anything about the voice art, let's say, in prehistory. So we grab now, what we grab, it's a couple of thousand years old instruments, but we don't know anything about the voice. So these are topics. How did people listen? So it's the fact is that 40,000 years, Homo has changed very little, but 80,000 years, first modern human appeared. So it's but music, first trace of music was 40,000 years ago. So in this 80,000 years ago. Human beings develop many of cognitive abilities. Hogyan kezdjünk hozzá ehhez a kereséshez, kutatáshoz? Hogyan találjunk meg ősi hangokat? Ami talán a legérdekes és az elsőként szembeötlő kérdés, az emberi hang kérdése. Prva muzika je bila 40.000. És az első emberi zene az nagyjából 40,000 éves. And short lines for this, the music, what was the music, you know, what we refer as music in prehistory is connected with rituals, and it's really, it's a really big topic, and it's, let's say, fragile topic, because we know that we have in prehistory some instruments, but they can be in the same time tool for work.
És a következő kérdés, ami szintén egy nagyon alapvető dilemma, hogy mi volt a zene, és mikor jelent meg, és mivel, milyen hangszerekkel, vagy milyen eszközökkel állították ezt elő, mert azok az eszközök, amiket adott esetben hangszereknél láttunk, azok lehetnek szerszámok is. So there are a lot of questions, sounds in rituals, also believing in evils and demons, how to withstand this negative force, and sound have influences, proper sound make person good, etc. So. Különböző felhasználási módjai lehettek ezeknek a hangoknak a rítusok során, vagy a mágiával összefüggésben, varázslattal összefüggésben. És vendégünk illusztrálta, hogy milyen széles és milyen messzevezető probléma ez. I skipped one slide. So perishable objects and intangible sounds. Sounds belongs to intangible cultural heritage, as you know. As I said, something can be a tool for work, or the perforation, which we can on this flute, which will I talk about. It can be, this is reconstruction, of course, it's not artifact, but we will see also how I play artifacts. It's like one in the life, in my life, possible. So we don't know if it's artifact, are there perforation made by animal or from human beings, and it's changed the context. És az előbb elmondottakat illusztrálta is ezen az eszközön, vagy hangszeren, melyről valóban nem lehet. Egyrészt ez nem egy eredeti, hanem ez egy rekonstrukció, egy régészeti lelet rekonstrukció, de nem lehet tudni, hogy pontosan mire szolgált, és pontosan a rajta lévő perforációk mire szolgáltak, és mi idézte elő őket. So you have complete find, they are more accurate, but it's a small amount of instruments. Fragmentary tell us about interpretation and analogy. Imagery, people knew the animals from which they can make the instruments. Environment would take advantage of the known habitat to explore the available materials suitable for the construction of the sound-making device. And ethnography is about when we have recordings. It's also very, very good and good to have, of course. Hogyan találhatjuk meg, vagy hogyan bukkanhatunk rá ezekre a tárgyakra, azaz hangszerekre? A legritkább talán az, amikor egy teljes régészeti lelet áll a rendelkezésre. Sokkal gyakoribb az, amikor egy hiányos lelettel van dolgunk, illetve ezek hiányában pedig egyéb módszerekhez kell folyamodnunk, például a néprajzhoz, vagy a környezethez kapcsolódó adatokhoz. So we are now, I skipped it, sorry. Reconstruction of the instruments. I will share with you experience about reconstruction, what I made with the colleagues from Austria. So it's reconstruction of the group Graben, which I played on. So it's basically reconstructions of the flute from the fella deer tibia bone. It's a right leg. This is a left leg. So it's 19,000 years ago. It's, I think, third or fourth Paleolithic flute on the world which has been found. So we are now in reconstruction of the instruments. So there are pages and pages about about facts. We try to reconstruct the sound possibilities, scales, pitch ranges. Also, I try to reconstruct the flute on some kind of contemporary way, to use some kind of specific sounds, to try to make a lot of different sounds. So it's like every day I'm find one specific sound
So yeah, it's really exciting to have this instrument. So I'm one of the researching team together with Maria Hackel and one girl from Berlin, one colleague from Berlin, and one from Lower Austria. Group Graben is site in Lower Austria. So they found this instruments there. So I will show you the pictures also, so you can now. Az előbb bemutatott eszköz vagy hangszer, ez Ausztriából származik, alsó Ausztriából, egy Grubgraben nevű helyről, melynek a feltárásában, illetve megismerésében ő is részt vesz osztrák és német kollégáival együtt. A csonteszköz, amelynek ő a hangzó tulajdonságait próbálja megismerni, hangterjedelmét, különféle egyéb jellemzőit, ez 19 000 éves és egy szarvascsont. Thank you. I won't talk about the list of instruments, maybe a little, we don't have time, but I would like to show you first instruments. So first instruments is the Divye flute, which they just try to say that is not first instrument because the perforation of this flute is made by animals. So it's, yeah. So scientists consider first flute is Geisenkösterle. So the Divye is at about 43,000 years ago. So Geisenkösterle is about between 35,000 and 40,000 years ago. So also there is Istalasko. Sorry if I didn't correctly say the word. It's a family diaphysis with 3 holes. Was found in Istalasko, Hungary. So yeah, I don't know anything about this flute. I hope I will find someone who is maybe reconstructed. So I'm sorry, I don't know what happens. Maybe. Maybe you will give me, yeah. A kép, az előbb még látható képen az első hangszereket mutatta be, és lelőhelyeiket Ausztriából, Szlovéniából és Németországból. Ezek nagyjából datálásuk szerint 35-től 40 000 évesek lehetnek. Yeah, okay. I'm sorry, but I have problems with equipment, so I have to check. Maybe it's power or something. Egy pillanat türelmet kérünk, amíg megnézzük a vetítést. Check. Is it okay? Should be okay. Should be. I don't have anything here. It's not. It's for mobile. But here is okay. Yeah, there is. Don't need this. Yeah.
We are here, I think. Yes. Yeah. Okay. So, as you can see, now is the last one is group Graben. This is artifacts that I told you about. So basically, I started to collect the sound objects. So first, when I started to make with these prehistoric instruments, I didn't play. So Maria Hackl sent me some kind of the samples, scales, and I tried to put it in the some context, make some tracks with what I have. So we cooperated on this way. So she lives in Austria. I'm living in Serbia, Novi Sad. So we just share our material via email. So and after that, I made the tracks, the music. After that, it is in the frame Journey to the Beginnings project that I mentioned. After that, Sara Di Fant also is an Austrian archaeologist, joined the project, and she reconstructed Neolithic pottery drums. And Beate Pomberger also gave me a lot of artifacts. So what you hear, that was played from the electroacoustic, from my computer. That was also the artifacts. So, which Beate Maria Pomberger recorded. Also, I started to play. I started to reconstruct. I started to make my collection of the sounds and instruments. Hogyan is zajlik ez az együttműködés a régészekkel? Először Maria Hackl-lel, osztrák régésszel kezdett egy együttműködést. Maria Hackl hangmintákat és hangskálákat küldött neki. Később Sara Di Fant is részt vett, Sara Di Fanttal is elkezdett dolgozni, aki újkőkori dobokat készített, és ma már ott tart, hogy ő is rekonstruál őskori hangszereket, illetve továbbra is a régész kollégáktól kap hangmintákat, hangfájlokat. So as I said, there was 4 phases, but first phase was I collected recordings, sounds from the Austrian music archaeologist. Also I recorded some sounds of nature. I tried to make field recordings. Second phase was in Sazalobata when I recorded material in reconstructed house. That was also experience because the reconstructed house are really acoustically like studios. So it was like what I recorded the actors for some kind of performance, which we gave in the frame of the Journey to the Beginnings project. So it was really also, I tried to make some kind of prehistoric music theater. A következőkben a munkájának 4 fázisát írja le. Az első fázis az imént említett hangok gyűjtése, hangskálák, hangfájlok gyűjtése. A második fázis a Szászhalombattán zajlott, amikor az imént említett Journey to the Beginnings projektben egy őskori házban vett föl hangokat, hangzásokat. Third phase was that I make samples in Logic Pro, so I just sampled the group Graben, and I had more opportunities to play it with the MIDI control. So also that was I developed in that phase also using artificial intelligence plugins, which when I record some melodies, artificial intelligence give me 10 more. So it was like really. Starting to composing by the help of artificial intelligence by the prehistoric instruments. It was like really some special experience. A harmadik fázis az egy igazán különleges élmény volt, ugyanis a saját hangmintáikat, Ljubomir Nikolić saját hangmintáit kezdte el számítógépes programban elkészíteni, és ehhez segítségül vette, illetve hozzáadta a mesterséges intelligenciák
mesterséges intelligenciát, és nagyon érdekes volt, hogy milyen új hangokat, milyen új hangzásokat képes a mesterséges intelligencia hozzáadni ez a műhöz. In the fourth phase, I use complex program for video, audio programming. It's Max MSP, but you can what you saw in the video. So I will talk about it. A negyedik fázis az pedig egy még komplexebb munkafázis, amikor vizuális effekteket, vizuális részt ad gyakorlatilag a már elkészített hangzáshoz. I also played with analog synthesizers and consider this also that I can product something like is primordial, because I consider analog synthesizers like something like is very the first in electronic music. So I also play with this kind of white noise with LFO generator of envelope, and I use additives in sound synthesis. So and I just get some really nice results. So by using white noise, I got some kind of rustling of leaves. By using of LFO, I got some kind of bird chirping, and it was like really exciting to put these sounds with this prehistoric reconstructed. Felhasznál analóg szintetizátorokat is, illetve ezzel képezett és hagyományosabb eszközökkel képzett fehér zajt, így készült például a falevelek hullása. So I try to use also strategy principle. So as I said, I use a lot of samples, a lot of recorded sounds from different kind of source. So I just put it in the way, and the results are the many of tracks. The main result was the CD. Journey to the Beginnings, Primordial Virtual Orchestra. Az előzőekben a zeneszerzésnek a stratigrafikus, azaz réteges módszerét írta le. Yeah, I try to, in my compositional process, to evolve different approach to the crossing of acoustic and synthetic sounds. So acoustic sounds can be divided into imaginary, fictional, as you can see, and real sounds. So which can be intertwined with the synthetic sounds. Fictional sounds include association with sounds from nature, like I said, bird chirping, then the sounds of reconstructed musical instruments, and various types of percussion, and as well as the sounds of imaginary human activities and human voice that I developed from the Proto-Indo-European and imaginary Vachia language. Kétfajta hangot említett az imént, az akusztikus és a szintetikus hangokat elképzelt és valós hangokat használ föl, és itt érdekes megemlíteni, hogy a Journey to the Beginningsben gyakorlatilag kitalált és használt Vatya nyelvet is felhasználta a zenéihez. Also, I'm trying to structuring the sound, as I said. So also I trying to structuring the music by the help of the notation. So I'm now trying to notate everything and play these instruments from the sheet notes, which is also really rare, because the first person, one of the first which is reconstructed, is Maria Hackl, and she told me that was like really, I played these instruments, but I never played from the sheet music, from the notes, from the scores. But she's an academic musician, so so it was designed that we can really structuring something to make really something specific, not only sounds. So it's like we try to structuring everything in some kind of compositional way.
És nagyon fontos, hogy struktúrálja is a zenéjét, tehát ezt hangjegyekkel is lejegyzi, és amit Mária Hákkal is nagyon, nagyon fontosnak tart. Tehát nem csak hangok vannak, hanem a munka végén egy kotta is létrejön. Also, I try to develop the new techniques of playing, like two tones in this, like multiphonics, different kind of contemporary playings. So we'll see what will happen, but really enjoy to find new techniques. I will talk a bit about audio-reactive primordial visuals. As you can see, I use Max MSP audiovisual programming software, and also I use some 3D models to put it in audio in this program and to make audio-reactive visuals. Ezen a dián azt mutatja be, hogy milyen vizuálokat, milyen látványokat, a hangra reagáló látványokat használ, és milyen programmal. So these are my patch, what I have when I play this, if you remember this composition with the video, this is the patch, so this is basically a video patch for video, so it's audio reactive on the audio, so I have a different kind of scaling, and what I did, these are brightness, contrast, saturation, so they are reactive on the audio part. So these are the outputs for video and some values. So these are the patch for audio. So it's in the very short. Yeah. This is what I call video archaeology. This is like my invent. So it's basically what I did. It's also what I did in the video that you audio reactive video. I'm planning to make a collection of digital pictures. Maybe it's going to be analog, but now I'm consider this like some kind of sound video art. So yeah. So you can check it, because this is really a message, evidence, because in archaeology is everything about based on evidence, on strong evidence. If you don't have evidence, you cannot say it is true. So yeah, so it's like really can really bring a strong message. Az imént arról beszélt, hogy milyen módszereket és milyen megközelítéseket alkalmaz még. Tehát egyfajta videós, művészeti, régészeti módszert alkalmaz, videó, régészet, illetve művészet. Itt a felvillanó szó az a tudás, vagy a régészeti tények, mely szintén a felvetett problémák középpontjában áll. So these are the sustainability of the sound heritage. I have also support of the University of the Southampton by the help of the beautiful archaeologist Johannes Schaffer, which gave me materials, which I am sharing my knowledge. So we have really tried to cooperate. This is in the frame of the University of the Southampton. It's like part, like archaeology creative industries. It's part of the university. So you can also check the sites. These are the sites if you are interested in. So these are the sites about sound heritage. Ezen a dián az intézményi együttműködéseket mutatta be a Southamptoni Egyetemmel, a berlini zenei archeológia, zenei régészet konferenciával, illetve bemutatott egy pár linket, amelyet ajánl a figyelmünkbe. These are more sites.
So this is what I did till 2018. So I made Journey to the Beginnings, music for theatrical adventure game, video game, 2D game, music for the video game, Journey to the Beginnings CD release, as you can see, collection of Academy of Arts. It's essay by my dear colleagues Julijana Baštic. Also, I did performance in Novi Sad from the first Europe to 2021, instrumental non-verbal theater, etc. Also, I gave lectures in Vienna, in Zagreb, Croatia. So it's a really good topic. In April, I'm in National Museum in Belgrade. So really, and the MetaHuman is really also something special. I will talk about this. So if you like game, maybe it's going to be really something special for you. Az imént vendégünk a ősi hangzások kapcsán végzett munkásságát foglalta össze. Ugye ez a Journey to the Beginnings, az Utazás a kezdetekhez már említett projekttel kezdődött, melyhez zenét szerzett, illetve a videójátékban is részt vett, megjelent egy CD-je. Később innen indulva újabb kollaborációk, újabb együttműködésekben vett részt. A színházi együttműködésektől a zeneelméleti és zeneszerzési munkákig. What is about that I told you that I would like to rebuild the instruments that I told you in the previous time. So also there is some, let's say, a group, Archeotronic, which I based with the colleagues from Novi Sad and Austria. And it's basically, we want to go away from the, let's say, prehistory, but we want to make the sounds in like contemporary art. So it's also some new approach. Az imént már beszélt arról, hogy szeretne őskori hangszereket rekonstruálni. Emellett most megemlítette az archeoakusztika projektet, melyet osztrák és újvidéki szerbiai kollégáival kezdett, mely inkább egy kicsit ellép a régészettől, és inkább egy kortárs zenei projekt. Maybe you all know about MetaHuman, but this is really first thing that they. What is MetaHuman technology? It is digital human technology, which is developed by Epic Games, big game industry, one of the biggest. So, but it was for the first time that they used the technology on the prehistoric men, 10,000 years old. So they get a skeleton from the Lepenski Vir. That was the artifact number 69. That was some kind of the skeleton which was burned into lotus position. It was like only one example. So they suppose that was some kind of shaman. Most a MetaHuman technológiáról beszélt, illetve annak az alapját képező Lepenski Virben talált csontvázról, mely eredetileg egy sámán csontváza lehetett. So the team of scientists and innovators was led by Professor Sofia Stefanovic, anthropologist from Belgrade, on the basis whose bone analysis, a realistic 3D model of prehistoric man, was first made before a well-known gaming company, as I said. So they made the 3D skeleton, 3D model of the head of the skeleton, the head. So after that, they forensically reconstructed the muscles for the sake of the MetaHuman technology. So that was led by Oskar Nilsson, expert from Sweden. So they basically create a digital biokinetic model of the face, which represent the ancient man exactly as he once looked. So yeah. Ez egy svéd-szerb együttműködésben
létrejött rekonstrukció, ennek a csontváznak a rekonstrukciója, illetve utóbb izmokat is raktak rá, tehát gyakorlatilag ismerjük, hogy hogyan nézett ki ez a sámán. So I'm especially excited about this Lepinski flute whistle playing after 10,000 years. I had the opportunity to play it, so I had the opportunity to play it artifact. It was like really, but what is also important that I recorded in professional studio, and this is like really something that is really special. As you can see, we use the special Kiru glasses, and we were like really especially careful about this. So it was like really something. What we know about this artifact, what findings, it's bone of the eagle. So we are now in reconstruction by the help of Austrian also friends and colleagues. Az imént a Lepinski víri hangszerről, furujáról beszélt. Lepinski vír a szerb-román határon fekszik, ez a vaskapunál lévő régészeti lelőhely, és arról mesélt, hogy milyen érdekes volt ennek a madárcsontból készült, sarszcsontból készült hangszernek a rekonstrukciója, és hogy hogyan, milyen körülményesen és milyen elővigyázatossággal kezelték ezt a tárgyat, míg végre megszólalt 10 000 év után. So I will turn back on this metahuman. What is metahuman is like in a way that you have the man, and you can interact with them. You just need the mobile phone, and you just scan your face, and you can just smile, and the metahuman will smile. So that was like. Because of that, they made this kind of forensic reconstruction of the muscles. So I composed the piece for MetaHuman. Everything for MetaHuman is geared by Unreal Engine. So it's we're trying now to put the music also in some kind of way that is to programming music to be interactive, also directly from the Unreal Engine. So it's also a task to program it. But I will do it also with some colleagues, and we will try to make the music that I made some part. It is from with this flute, 10,000 years old. So we try and upgrade this in MetaHuman technology. So it's going to be really special to have 10,000 years old flute and 10,000 years old the MetaHuman. Tehát az imént említett MetaHuman technológia az egy interaktív technológia, tehát hogy az imént mondtam, hogy ismerjük ennek a sámánnak az arcvonásait, és hogyha például mi rámosolygunk egy mobiltelefon segítségével, vagy mobiltelefon használatával, akkor ő visszamosolyog rá, és ehhez kapcsolódik ez a 10 000 éves furujának a hangja, melyre reagál ez a sámán, és ehhez szerzett egy zenét vendégünk. So you will hear now the metahuman echoes of the space. I recorded. Everything what you hear is produced by the flute. You will by the whistle, by the flute. You will hear. I just made 2 channels. So one channel is like wind. So I blow in the whistle. So I hope you will like it. Egy 2 csatornás zenét fognak mindjárt meghallgatni. Az egyik az csak egy szélhang, amit belefújt a furujába, a másik maga a dallam.
Thank you for your attention. Köszönjük szépen. Köszönjük. Thank you. And now people can come up and try some of the instruments. Yeah, you can join me. Oké, tehát aki szeretne kipróbálni most néhányat a hallott hangszerekből, az akkor nyugodtan fáradjon fel ide a színpadra, és lehet egy kicsit játszani. Egy pár, mennyi időnk van erre? Kb. Egy fél óra? Fél óra? Ne? 10 perc, oké. 10 perc, 10 minutes, so we got 10 minutes. Oké, tehát gyertek akkor nyugodtan.
Itt cammogok a helyemre, ez lesz az én helyem. A két kerek asztal elhelyezéséből már rájöhetett a kedves publikum, hogy kerekasztal beszélgetés fog következni. Természetesen az egyik résztvevő ma este vendége Ljubomir Nikolić lesz, de érkezik, csatlakozik hozzánk Bayer Árpád történész, múzeumi játéktervező az Open History-től. Úgyhogy velük fogok én most beszélgetni. Árpád, kérlek, foglalj helyet, ahol szimpatikus. Te Jubo, please join us. És akkor, ha jól tudom, lesz tolmácsolásunk is. Kérlek, igen. Ja, igen, oké, kép, most már akkor kiderült a helyzet. Köszönöm szépen. Köszöntök mindenkit, tehát aki itt van és online is. Először is köszönjük szépen a nagyon izgalmas előadást és koncertet. Nagyon sok érdekes dolgot csinálsz, és gratulálok hozzá. Föl is írtam magamnak egy pár kérdést, amivel gyorsan még lőnék, mielőtt egy kicsit általánosabb kérdésekre térnénk rá. Köszönöm. A bevezetőben én mondtam egy olyat, hogy a zene a legősi művészeti ág. Egyetértesz ezzel? Tehát ezt igazolják a kutatásait, hogy ez a legrégebbi művészeti ág? Yeah, it's a good topic. I would like that's the way that you can say that the music maybe is really most important ancient art. But I should say that the music also is the part of the men's activities, like part of the rituals, part of hunting, part of the other activities. So it's inseparable from these activities. But it's from the other side, it's a really big unknown from till now. And it's going to be, but we have to dig up on this kind of topic from different kind of reasons. We can talk about that. Yeah. So yeah, good questions. Igen, ez egy nagyon jó téma. Mondhatjuk azt, hogy a zene a legfontosabb ősi művészeti ág, és azt is mondhatjuk, hogy már az ősidők óta része mindenfajta emberi tevékenységnek, így például különféle rituáléknak, a vadászatnak elválaszthatatlan ezektől az emberi tevékenységektől, viszont a mai napig nem tudunk róla eleget, ezért mondhatjuk azt, hogy egyre mélyebbre kell ásnunk, hogy felfedezhessük ezt a rendkívül fontos művészeti ágat. Én azt hiszem, hogy rögtön fölmerül egy olyan apróska kérdés, hogy egyáltalán mi a zene, hiszen a te előadásodban is hallhattuk, hogy hát hogyan válik a különböző zörejekből és környezeti hangokból később zene, tehát egyáltalán hol kezdődik a zene, meg hol ér véget. Yeah, I think that the music is something that it's really intangible things and untouchable things. It's really something what is inside us. So I don't know. I consider the music like special vibration. So it's really connected with our souls, with our minds. So it's and I'm deeply convinced that is affects on our mood, on our feelings. So it's and it's really something that we don't know about. There is a story that the different kind of frequencies affects on the humans in different kinds of way. So yeah, if you are listening music, you are a good person. So yeah, it's like really something which we cannot explain. A zene az valami felfogható, hallható, de megfoghatatlan. Tulajdonképpen egy belső hatás, különböző rezgések, amelyek szorosan kapcsolódnak a lélekhez és az elméhez. Meggyőződésem az, hogy a zene hat ránk mindenféle módon a hangulatunkra, az érzéseinkre, és ezeket nem mindig tudjuk tudatosan felfogni. A különböző frekvenciák különböző hatást gyakorolnak az emberekre,
és meggyőződésem az, hogy ha zenét hallgatsz, akkor jó ember vagy. Ebből is látszik, hogy a zene egy ilyen nagyon nehezen megfogható, elillanó, nehezen definiálható dolog. Talán emiatt a múzeumi környezetben ritkábban használt művészeti elem, tehát azért viszonylag ritkán találkozunk a múzeumokban, fordulok hozzád, Árpád, és kérdezni, hogy te is így látod-e, hogy azért talán kevésbé használtuk eddig legalábbis a zenét. Én is sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hát a múzeum az valami nagyon fizikai dolgot állít a középpontba, a tárgyat, mert hogy hát ez talán kevésbé köztudott, de hogy a levéltár és a könyvtár mellett az ilyen fizikai dolgokat, amiket intézményesen tárolunk, ott a múzeum, a könyvtárban ugye könyveket tárolunk, a levéltárban olyan iratokat, ami nem a nyilvánosság számára készültek, és nagyjából minden más a múzeumba kerül. És hát mit lehet kezdeni egy tárggyal, hogyha betesszük a vitrínbe, akkor megőriztük. Ahogy bemutatjuk a múzeumban, vagy egy kiállítás során, na ott már megjelenhet a zene. Általában a zenét azt ilyen hangulatnak, meg aláfestésnek használják a múzeumokban tapasztalatom szerint, de ennél sokkal több lehetőség is van benne, meg sokkal több van benne. Most már azért, amikor kiállítást terveznek, akkor szempontként felszokott az merülni, hogy minél több érzékre hasson, tehát hogy legyen ott valami, amit meg lehet tapintani, legyen ott valami, amit lehet látni, és legyen ott valami, amit hallani is lehet. Sőt, ide szokták hozni azt is, hogy legyen ott valami, amit meg lehet enni, de ez már egy kicsit más része ugyanennek a történetnek. Fordított esetről tudok, amikor a zenéből lesz virtuális kiállítás. A Radioheadnek jelent meg tavaly talán egy virtuális kiállítása, az előadásban is emlegetett Epic Games-en keresztül érhető el. Ők azt csinálták, hogy lényegében egy virtuális teret hoztak létre, ahol a különböző zenéknek, számoknak adtak teret. Tehát ez egy fordított logika, és abban az értelemben nem is múzeum, hogy nem a tárgyból indul ki, vagy hát próbálja a zenét tárgyként megragadni, és ennek egy fizikai környezetet adni, de nem is biztos, hogy benne maradnék abban, hogy akkor szigorúan véve múzeum, hanem ezt egy kicsit kitágítanám oda, hogy bármilyen kiállítás, meg oda, hogy bármilyen interpretáció, vagy örökség, múlt bemutatás. Azt hiszem, Jubó előadásából is lehetett ezt látni, hogy itt ezek a határok nagyon elmosódnak, és ő is nagyon szereti vegyíteni a különböző műfajokat, és behozta a zenét, a zenéből vizualitást kreált, és tudom is, beszéltünk róla, Jubó, hogy ő számára ez egy nagyon izgalmas terület. Jubó, te milyen lehetőségeket látsz a hang behozatalára egy ilyen kulturális, muzeális térbe? Hát szerintem rengeteg lehetőség van, vagy sokkal több, amit megragadunk. És ahhoz kapcsolódnék, amit a Juba mondott, hogy a zene az hat az érzelmekre. És a múzeum, hogyha információt szeretne átadni, a műveltséget emelni, vagy oktatni, vagy valamit bemutatni, akkor azt nem akkor csinálja hatékonyan, hogyha hosszan leírja, hanem akkor csinálja hatékonyan, hogyha valahogy tud az érzelmeinkre hatni, mert az érzelmeinken keresztül is tanulunk. Tehát, hogyha valamihez egy érzelem kapcsolódik, valamilyen információhoz, az sokkal inkább megmarad, az sokkal hatékonyabb tanulási forma, mint hogyha csak az adatot próbáljuk megjegyezni. Úgyhogy hát lehetne ebben még több, és itt-ott használják is. Még azt hiszem, hogy főleg Magyarországon lépések vannak oda, hogy akkor a múzeumok úgy gondoljanak a kiállításaikra, hogy nem csak tudományos munkák, nem csak a kurátornak és a tudósnak az egyik interpretációs eszköze, hanem a látogató felé forduljanak sokkal erősebben, és azt mondják, hogy szeretnénk élményt csinálni ebből a kiállításból, ami bárkinek befogadható, vagy egy sokkal nagyobb körnek befogadható.
Hát ha Jubának is van egy-két kifejezett ötlete ezzel kapcsolatban, hiszen ez számodra nagyon izgalmas terület, ha jól tudom. Yeah, I think it's a very interesting idea to bring the music to museums in some kind of new ways. We can combine the technique is also the new technologies. We can present also some kind of 3D models of the instruments in some kind of way. So there is a lot of possibilities to. But what I think is that what we have to do is to make data. So we have to find these findings. We have to collect them, and because I think from my experience that a lot of instruments are somewhere. So maybe there is a way to bring them to life, and after that we are here, composers, music archaeologists, to make our job. And to reconstruct the instruments, to give the possibilities to audience to try to make new experience through the music wise. Igen, úgy gondolom, hogy ez egy nagyon érdekes téma, és a múzeumoknak új módon elvihetjük a zenét. Ezt például azáltal tehetjük, hogy kombináljuk a különböző technikákat és technológiákat, például a hangszerek háromdimenziós modelljeit létrehozva, de úgy gondolom, hogy az első teendőnk az, hogy adatokat gyűjtsünk és adatokat szerezünk, tehát kutassunk. Én a saját tapasztalatomból állíthatom, hogy a hangszerek igenis életre kelthetőek, és ehhez a zeneszerzők és a régészek munkájára is szükség van, hiszen a rekonstrukció rajtuk múlik, utána pedig továbbadhatjuk a közönségnek a hangszereket, és így egy egészen új élményhez juthatnak. So I think, Arvid, I think that the more instruments, as I said, are undiscovered until now. So also I think this is a pioneer work, really. So I think in Serbia is no instruments that are discovered and reconstructed. So it's I think first time as I have facts and as I have information that there is no reconstructed instruments yet. So it's a really pioneer work to go in this topic, and after that we can offer something to museums, something to collaborate with and put into technological way and make these music elements interesting for the younger people too. So from the old age of the people. Azt még hozzátenném, hogy úgy gondolom, hogy nagyon sok felfedezetlen hangszer vár felfedezésre. Ez egy úttörő munka, ami ránk vár, hiszen egyre több és több ősi hangszert fedezhetünk fel. Én csak azt tudom, hogy jelenleg nagyon sok van még, amiről nem tudunk. Ezért először ezt a munkát kell elvégeznünk, és utána történhet meg az, hogy továbbadjuk ezt a tudást és a hangszereket a múzeumoknak, hogy aztán mindenféle életkorú emberek, fiataloktól idősökig megismerkedhessenek ezekkel a hangszerekkel. Én azt tenném, ez rajtam múlik? Nem tudom. Szóval én azt tenném hozzá ehhez, igen, most már megérkezett a hangom, én azt tenném hozzá ehhez, hogy a múzeum nem mint kiállítás, hanem mint egy tudományos központ, elsősorban a tárggyal fog foglalkozni. És a múzeumoknak a munkáját a hangszerekkel és régi koroknak a zenével nem biztos, hogy a múzeumban fogjuk megtalálni, mert ott elsősorban a tárgy lesz. Viszont ott vannak azok a hagyományőrzők, azok a zeneszerzők, azok a szakemberek, akiket ez érdekel. Ez a téma, és nekik nagyon sokszor van kapcsolatuk a múzeumokkal, és nagyon sokszor járják a múzeumokat, és kifejezetten keresik ezeket
a hangszereket, és foglalkoznak azzal több irányból, hogy ezeket hogyan lehet megszólaltatni. Tehát, hogyha elmegyünk a visegrádi palotajátékokra, vagy máshova, ahol hagyományőrzők vannak, vagy egy régi zeneegyüttest hallgatunk meg, akkor könnyen lehet, vagy a Ljubának a zenéit hallgatjuk meg online, akkor ott van mögötte valahol a múzeum, aki megtalálta ezt a tárgyat, megőrizte ezt a tárgyat, és gondolkodott azon, nem feltétlen egyedül, hogy hogyan lehet ezt használni. És azt gondolom, hogy a hangszereknek is nagyon jót tesz, hogyha nem csak a múzeumokban vannak, mint tárgy, hanem egy kicsit visszakerülnek használatba. Úgymond nem biztos, hogy maga a tárgy, bár szerintem az egy nagyon csodálatos dolog, amikor egy 10 000 éves tárgyat lehet kézbe fogni és kipróbálni. De nyilván nem ez lesz a gyakorlat folyamatosan. Szóval ezeket a múzeumoknak a nyomait, azt, hogy ők foglalkoznak a hangszerekkel, azt nem a múzeumokban kell feltétlen keresnünk. Igen, mai nap folyamán már többször szóba került ugye az Epic Games és a MetaHuman és ezek a nagyon modern technológiák. Tehát ez is jól mutatja azt, hogy ez a kör ez tágul, és a múzeum az talán csak egy hub, egy kiindulási pont, és ezek a technológiák pedig lehetővé teszik azt, hogy ezek a dolgok kvázi átkerüljenek a kibertérbe, a mobiltelefonjainkba, tehát bárhová át tudjuk vinni őket, és a lehetőségek tárháza is gondolom ezzel nagyon-nagyon kitágul, és nagyon sokféleképpen lehet már gondolkodni, máshogy lehet már gondolkodni, és nem csak feltétlenül a vitrin előtt álló látogatóban lehet gondolkodni, mert elviheti magával kvázi a virtuális térbe is azt a tárgyat, és kipróbálhatja akár ott is. Így van. I agree too. So, I cannot add anything. Ehhez nincsen hozzátenni való. A saját kérdésemet megválaszoltam. Mennyire lehetünk abban biztosak, ezt valamelyest Juba is említette az előadásában, hogy csak spekulálni tudunk azon, hogy ezek a hangszerek hogy lettek megszólaltatva, vagy egyáltalán hangszerekről van-e szó, és nem csak mi gondoljuk őket hangszernek. Mert hogy tudtommal még abban sem vagyunk biztosak, hogy mondjuk annak idején Bach úgy szólalt meg az orgonál, mint ahogy ma gondoljuk. Tehát, hogy mennyire lehetünk biztosak abban, hogy ezek az ősi hangszerek egyáltalán így voltak használva, mint ahogy mondjuk te használod őket jobban. Yeah, it is really a topic about instruments, about which bone is the real bone of the instruments, but there are a lot of science is improving every day, so there are a lot of possibilities to reconstruct the instruments, to make this isotopic researching of the bones, so you can even in the laboratory you can even check what was on the bone. Was it something? Was it bone been in touch with the mouth and with the teeth? And there is a lot of possibilities to check the perforation of the bone. So there are a lot of facts, but from the other side, it can be something. It can be. It's something it cannot be. So it's we are not sure. But what I think as a composer is that. Archaeologists are really right when they say we need really evidence about everything. So it's okay. But for me, as a composer, my approach is really if I have instruments or if I have any objects from the prehistory, I can use it as instruments. So it's for me, it's sometimes it's never mind for me. I can amplify this object. And you have a pottery in the side is some kind of stones.
okay, for me it's a rattle, so it's my artistic way and artistic direction to believe that I can use these objects as music objects. I can make music with that. If it's this music is honest, if it's this music like someone, I'm on good way. So it's maybe some the other way from this kind way, but it's also can be like this. So it's my right to make music from everything what I found. But it's really exciting to have this kind of relation with the prehistory, which is really big, let's say big amount of time is across it to the prehistory. It's really so it's but it's from the other side. It's dynamic era, like it's contemporary era. So it's really, I think it's also there is a similarity between contemporary music and prehistoric, I would say. So we now also use in contemporary music we are use also different kind of sounds, and we try to make from the flutes some noises, some kind of the so there is, I think there is also similarities between what you can did with the prehistoric instruments and what you can did with really classical instruments, for example. So it's maybe it's the third path, but it's yeah. I think there is unlimited possibilities for now. Really, I'm convinced in that. So yeah. Fully agree. Szóval valójában nehéz eldönteni a hangszerekről, hogy akár melyik csontból készültek, és hogy valójában mire voltak használatosak. A tudomány viszont előre haladott a rekonstrukció folyamatában, és ez már egy igen vizsgált téma. Például tudományos módszerekkel vizsgálható, hogy mi volt található a csont felületén, vagy hogy például a csonthoz hozzáértek-e az ajkak, vagy a száj, miközben megszólaltatták az adott hangszert. A perforáció jellegét is lehet vizsgálni a hangszeren. Nyilván sok ténnyel rendelkezünk már a hangszereket illetően, de nem mindent tudunk. És zeneszerzőként én egyetértek azzal, hogyha egy régész azt mondja, hogy neki szüksége van bizonyítékra, hogy elhiggyen valamit, viszont én művészként bármit használhatok. Tehát ha például találnak egy darab kerámiát, mellette kövekkel, akkor azt csörgőként is láthatom. És ez számomra egy művészi irány, hogy bármiből lehet zenét, bármivel lehet zenét előállítani. Hiszen, hogyha a zene tiszta és őszinte, és hogyha már valakinek tetszik, akkor már létjogosult. És úgy gondolom, hogy nagyon izgalmas, hogy az ember és az őskor között kapcsolat alakulhat ki, hiszen nagyon hosszú idő telt el ezóta az időszak óta. Ennek ellenére a nagyon dinamikus kortárs művészettel úgy gondolom, hogy párhuzamba lehet állítani, hiszen a különböző hangok használata és a kísérletezés a kortárs zenében is egy fontos aspektus, és ezért úgy gondolom, hogy van egyfajta hasonlóság a két korszak között, és a kísérletezés pedig határtalan lehetőségeket ad nekünk. Én nem vagyok régész, hanem történész vagyok, majd Gergő kijavít, de ehhez szerintem az egy jó példa, hogy egy olyan világot képzeljenek el, ahol belőlünk az marad meg nagyjából, ami csont, meg ami kerámia, meg ami fém. És akkor ebből most így egy övcsat, meg nem tudom, hogy egy gyűrű nagyjából, ebből állapítsuk meg, hogy milyen zenét hallgatok. Ez majdnem lehetetlen feladat, és hatalmas nagy kihívás a régészet számára. Ide a Joe-nak a már emlegetett Journey to the Beginnings projekt régészének a gondolatát hoznám ide. Ő azt mondta, hogy igazából a régészek is nagyjából ugyanazt csinálják, mint a művészek, hogy találnak valamit, és akkor azt megpróbálják interpretálni. És amiről nem tudják, hogy mi, az nagyon sokszor valamilyen szakrális tárgy néven fut. Mert hát az nagyjából bármi lehet.
nyilván máshogy interpretál, sokkal inkább tudományos keretek között interpretál egy régész, mint egy művész, de nagyjából az út az nagyon hasonló. Igen, szóval keveset tudunk arról, hogy valójában hogyan szóltak ezek a hangszerek, meg egy csomó mindenről azt se tudjuk, hogy hangszer volt, tehát hogy teljesen az van, amit a Juba mondott. De nyilván nagy segítség lehet a régész számára is egy művész, akinek lehetősége van egy kicsit szabadabban kezelni, nem kötik annyira, nem kötik békjóba annyira az, hogy akkor ez most bizonyítható vagy nem bizonyítható, de lehet, hogy pont az ő művészi elképzelése vagy ötlete az, ami aztán végül egy olyan útra tereli a régészt, amire aztán végül akár bizonyítékot is talál, nem? Abszolút, és szerintem nem csak a művész, hanem például a Sudár Balázs történész nevét talán néhányan ismerik, többek között őstörténettel foglalkozik, és mellette hagyományőrző. És ő szokta azt a példát hozni, hogy egész más úgy foglalkozni egy korral és egy kornak a kultúrájával, anyagi kultúrájával, hogy ül az ember a múzeumban és kutatja, és egész más az, amikor ő is íjat készít, ő is felül a lóra, és lő íjjal a lóról. Tehát, hogy itt nem csak a művészek segítenek, hanem ez egy sokkal kiterjedtebb folyamat. Itt ez talán a néprajzhoz, antropológiához kapcsolódhat jól, hogy a gyakorlatban bizonyos tárgyak hogyan működnek, de ez egy demokratizálható folyamat, tehát ezt... vannak olyan dolgok, amire nem biztos, hogy a tudós jön rá, hanem lehet, hogy az ember, akinek a tudományhoz nincs köze, de mondjuk ötvös, vagy molnár, vagy bármi más olyan dolgot csinál, ami kapcsolódhat, és amilyen gyakorlat hasonló volt az őskorban, mint most. Yeah, I can agree with you, RP. Definitely, and what I noticed until now is also that there is it's most important. It's kind of team working on this. Not only archaeologists, we need also music archaeologists. We need anthropologists. We need a team of people which can observe this topic, and if we have the team, I think we are on the good side. So what is the problem? Can be it's because if you have archaeozoologist, so he or she will notice that is the bone from the, let's say, I don't know, the some bird or some, I don't know, or deer. But they won't notice that was maybe instrument or something like this. So they will collect the data, and after that, from my experience, it's like they will put it somewhere. But it's a huge job to maybe to find way to just make the data from this and collect our facts and make some kind of investigation and collect all things properly. Teljes mértékben egyetértek. Én is azt vettem észre, hogy rendkívül fontos a csapatmunka a különböző ágazatok között. Így például akár a régészek, akár a zenére specializálódó régészek és az antropológusok együtt dolgoznak, és hogyha ugyanazt a témát vizsgálják, akkor úgy gondolom, hogy amennyiben van csapat, úgy egy nagyon jó úton haladnak. A probléma az lehet, hogy nyilván a régész például észrevesz egy csontot, és mondjuk meg tudja mondani, hogy ez egy madárcsont, vagy egy szarvascsont, de azt már nem feltétlenül veszi észre, hogy ez egy hangszer volt. Tehát az adatgyűjtés szempontjából a régészek munkája rendkívül fontos, ám az adatgyűjtéstől még egy rendkívül nehéz és hosszadalmas kutatómunka áll előttünk, amikor is az adatokból kutatással tényeket kell létrehoznunk. Hadd legyek itt a végére egy kicsit az ördög ügyvédje. Ugye azért is vagyunk itt, mert az Utazás, kezdetekhez című Európai uniós projekt keretén belül folyik ez a kutatás. Miért fontos a mai kor emberének a mai kor problémáival, hogy mondjuk tudja azt, hogy
milyen hangszereket használtak a régiek, vagy milyen eszközöket használtak. Miért fontos ez, mert nekünk miért kell ilyen kutatásokat finanszírozni és elvégezni? Yeah, I think it's not about music, for sure. It's about, because I think that the music can give us more wider answers. So from the music we can find out about the maybe historic concept, maybe about social conditions in the prehistory. So it's I think it can discover a lot of things through the music path. So I'm convinced that if we try to dig in this music elements, that we will find some kind of answers which we cannot find in the without the music. So yeah. Úgy gondolom, hogy ez nem csak a zenéről szól. A zene az tágabb és összetettebb válaszokat adhat nekünk más kérdésekre, így például feltárhatunk különböző történelmi vagy társadalmi viszonyokat, és más dolgokat is felfedezhetünk a zenén keresztül. Ezért meggyőződésem, hogyha a zenében mélyebben belásunk, akkor olyan válaszokat is kaphatunk, amiket máshol nem találnánk meg. Szerintem nem fontos. Inkább hasznos, mert azt gondolom, hogy a történelemről, vagy a múltról és az interpretációról, annak az interpretációjáról nem azt tanuljuk meg elsősorban, hogy milyen tárgyak voltak 10 000 évvel ezelőtt, vagy hogy milyen zenék voltak, hanem azt tanuljuk meg, hogy milyen az ember. És az viszont fontos, hogy legyen egy minél tágabb perspektívánk, amiben látjuk magunkat és a jelenünket, hogy tudjuk érteni és tudjuk értelmezni azt, ami körülöttünk folyik. És mondjuk egy ilyen nagy időtávnál, sok ezer évnél már nem annyira arról szól a dolog, hogy akkor itt most kulturálisan hogyan kapcsolódunk, és akkor, tehát hogy ez már annyira egy lecsupaszított dolog, hogy itt már az embernél tartunk, az embernek az alapjánál szerintem, és ami hasonlóság közöttünk és a mondjuk 5000 vagy 10 000 évvel ezelőtt élt emberek között, az már nem azért van, mert ugyanazon a helyen élünk, hanem azért van, mert valahogy emberként ugyanúgy ragadtunk meg dolgokat. És ez például szerintem hasznos tudás. Azt hiszem, hogy pont erre próbáltam célozni a legelején az estének, hogy a zene talán a leginkább alkalmas erre, mert hogy egy olyan metafizikai nyelvről van szó, amit minden egyes ember, teljesen mindegy, hogy milyen korban és milyen földrajzi elhelyezkedése van, ugyanúgy ért és ugyanúgy interpretál, tehát egy vidám zenét mindenki vidámnak fog érzékelni, egy szomorú zenét mindenki szomorúnak, tehát talán a zenénél nincs is alkalmasabb művészeti ága arra, hogy megmutassa, hogy mennyire vagyunk egyek, és tényleg mindegy, hogy mennyi idő telt el, és hol élünk ezen a planétán, ugyanarról a fáról szakajtattunk. Tehát szerintem ezért nagyon-nagyon fontos, hogy a saját ördögügyügye kérdésemre válaszoljak. What I can say now is that we don't. I think there is no civilization in the world that they don't have a music. If you agree with me, so it's really we discover a lot of instruments in the. But we are now talking about 40,000 years ago, so it's really a long time ago. So, but they are really. I'm convinced that there are no civilization which are not practice, which didn't have a musical practice or that is connected with rituals, with some kind of the usual life activities.
Nekem a meggyőződésem az, hogy nincsen olyan civilizáció a Földön, amelynek nem része a zene. Nagyon sok hangszert felfedeztünk máig, és már visszamentünk 40 000 évvel ezelőttre, és engem ez a kutatás csak még inkább meggyőzött abban, hogy nincsen olyan kultúra, amelyiknek nem része a zene a rituáléknak, vagy akár csak a mindennapi tevékenységüknek. Akkor ugye a végére tehetek egy olyan nagy kijelentés, hogy azt mondom, hogy a zene tesz minket emberré, legalábbis részben. Oké. A hallgatásokat beleegyezésnek veszem, hogy záratom. Illetve nem feltétlenül zárom, ha van esetleg kérdés a közönség soraiból, akkor nyugodtan dobjátok felénk a kérdést, nagyon szívesen meghallgatjuk. Akkor a ti hallgatásotokat úgy veszem, hogy nincsen kérdés. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok ma este. Köszönöm szépen Ljubomir Nikolićnak a nagyon izgalmas előadást, és köszönöm szépen Bajer Árpádnak is, hogy itt volt velünk. És hát jó zenélést a következő 40 000 évben is mindenkinek. Thank you that you dedicated the whole night to the music.